ebben a nyári időben valahányszor találkozom ismerősökkel, szinte természetes, hogy megkérdezik, hogy hol nyaraltál. És ilyenkor természetes, hogy én is visszakérdezem, hogy és ti mit csináltatok? Hova mentetek a gyerekekkel? Ez a nyári idő nem csak az iskolásoknak, hanem mindnyájunknak a nyári szabadságok idején alkalmat kínál arra, hogy megtervezzük, hogy hova is szeretnénk elmenni, mit szeretnénk látni, kikkel szeretnénk találkozni. Úgy adódott, hogy az elmúlt napokban az első világháború áldozatainak a sírjához, azokra a fájdalmas helyszínekhez zarándokoltam el, ami annak idején a nagyszüleinknek az életét annyira meghatározta. Az Isonzó folyó mentén a Júlia Alpokba mentünk végig azokra a helyekre, ahol magyar katonák harcoltak, és sok ezren elestek, majd pedig végül a magyar katonai temetőbe látogattunk el Foljánóba és a doberdói kápolnához. És miközben felelevenítettem az ismereteimet, meg a személyes emlékeimet, amit a nagyszüleimtől hallottam, úgy gondoltam és úgy érzem, hogy ez egy olyan nyaralás volt ez a 2-3 nap, ami megváltoztatta jó irányba, remélem, formálta gondolkodásmódomat. Másképp nézek körül ebben a mi mai világunkban, amikor láttam azt a sok-sok szenvedést, azt az értelmetlen pusztítást, azt az értelmetlen háborút. Én azt gondolom, hogy ennek kapcsán olyan jó lenne, ha ebben a nyári időben olyan élményeket gyűjtenénk, ami nem a pénzről szól, és nem valami olyan egzotikus tájakról szól, amivel csak dicsekedni lehet, hanem meglátnánk ennek a kis országnak a gyönyörű értékeit. Ezt sokszor szoktam mondani, hogy mielőtt külföldre mennénk, először ezt a kis országot nézzük meg, és fedezzük fel ennek a csodáit. De a másik gondolatom pedig az, hogy pláne egy városi embernek és városi gyerekeknek nem csupán a strandolás jelentheti a nyári szabadság élményt, a nyári pihenést, hanem hogyha meglátogatnánk vidéken élő rokonokat, vagy esetleg olyan gazdálkodó embereket, akiknek segíthetnénk a nyári munkában. Hiszen a legtöbb ember, a városi ember, aki ilyenkor nyaral, pihen, szembesül azzal, hogy a falun élő ember ilyenkor az aratás idején, vagy a gyümölcs szerés idején mennyit dolgozik. És én azt hiszem, hát talán egy kicsit merész is ez a gondolat, hogy ha segítenénk ezeknek az embereknek, ha valami hasznosat is tennénk, az nem csupán kikapcsolódást jelentene, de olyan lelki gazdagodást, ami segítene az életvitelünknek, gondolkodásmódunknak a megformálásában, hogy még inkább háladással tekintsünk körül ebben a világban, amit a Jóisten ránk bízott, és aki bízik bennünk, hogy ezt a világot egymás szeretetében jobbá is tudjuk tenni.